A Regionális Tudásközpont az LKF program 4,9 milliárdos kulcsprojektje. Ősszel kezdődik meg az engedélyes tervek készítése, tavasszal pedig a kivitelezői közbeszerzési eljárás. Az építkezés jövő nyáron indulhat. Sok hazai és külföldi építésznek mozgatta meg a fantáziáját a Dél-Dunántúli Regionális Könyvtár és Tudásközpont. A helyszínt januárban mutatták meg az érdeklődőknek, akik közül 30-an adták be pályamunkáikat. Az áprilisi eredményhirdetésen a Balázs Mihály vezette budapesti építészcsapatot hirdették ki győztesnek. Mindenekelőtt egy olyan könyvtárat szerettünk volna, ami nem csak a múlt ismereteit őrzi, hanem képes továbbadni, sőt képes inspirálni az embert arra, hogy új dolgokat találjon ki. Tehát mi szerettünk volna nagyon konstruktív módon hozzáállni a feladathoz, és reméljük, hogy ez sikerülni fog. A rendelkezésre álló 3 évet nagyon durva közelítéssel meg kellene felezni, tehát körülbelül 1,5 év kellene a tervezéshez, és 1,5 év a kivitelezéshez. A Regionális Könyvtár és Tudásközpont itt a jelenlegi Peac pályán épül majd fel. A tervek szerint helyet kap benne a megyei és a városi könyvtár is. Itt helyezik el a Pécsi Egyetem jogtudományi és közgazdasági karának könyvtárait is. Emellett jelenleg vizsgálják a tanácsadók más egyetemi könyvtári funkciók lehetséges integrációját is. A 11 000 négyzetméteres épületben lesz felnőtt és ifjúsági olvasóterem, egyetemi előadó, nyelvi labor, internetkávézó és gyermekmegőrző. Ránézésre is ez egy 21. századi tudásközpont benyomását fogja kelteni, hiszen elhelyezésre kerül a nyertes terv alapján benne egy kaptár. Jól látható módon a tudásnak a magját fogja szimbolizálni az épület belsejében, egy ház a házban koncepciót megjelenítve ez a kaptár. 4 szintes épületről van szó, üveg szerkezetről van szó. Ez mind-mind olyan figyelemfelkeltő lesz, ami reményeink szerint akár turisztikai vonzerő is lehet. Hiszen tudjuk a korábbi kulturális fővárosok példáján, hogy komoly turisztikai hatást is tud gyakorolni egy jól megtervezett épület. Ez véleményünk szerint ilyen lesz. Az új tudásközpontban a legkorszerűbb technikát fogják alkalmazni, és a szolgáltatások messze túlmutatnak majd egy hagyományos könyvtárén. Sokkal többre kell ma már gondolni, mint sem mondjuk egy mobiltelefonos könyvtárhasználat, vagy egy chipkártyás könyvtárhasználat. Tulajdonképpen ez egy olyan infopont lesz, ahol akár munkaügyi szolgáltatások, akár a város más képzési szolgáltatásai, oktatási szolgáltatásai elérhetők lesznek egy helyen, de akár a múzeumi infrastruktúra is belépőjegy szintjén elérhető lesz, megrendelhető lesz, és hát minden olyan könyvtárhoz kapcsolódó szolgáltatás elérhető lesz itt, akár könyvmásolás, könyvkölcsönzés, fonotéka kölcsönzés, ami a klasszikus könyvtári szolgáltatásokat jellemzi. Azt, hogy pontosan milyen funkciókat fog ellátni az épület, 2007. szeptemberében véglegesítik. Az biztos, hogy egy one-stop shop jelleggel, tehát egyablakos ügyintézési rendszer jelleggel, aki bármit tudni akar a Kulturális Főváros programról, bármilyen információra szüksége van, akár a világhálóról, akár olyan adatbázisokból, amelyek ugyan fenn vannak az interneten, azonban jelszóval, kódokkal védettek, külön előfizetési díjakkal lehet csak belépni. Ezt itt megszerezheti, természetesen a könyvkölcsönzés, mint klasszikus funkció megmarad, és hát egy kellemes, hasznos szabadidő eltöltésre fog lehetőséget adni az összes olyan kapcsolt szolgáltatás, amelyeknek a részletei még kidolgozás alatt vannak. Ezeket a részleteket ennél a projektnél is egy szakértői csapat dolgozza ki. A beruházás 290 milliós önrészét az elfoglalt területeknek megfelelő arányban a városi és a megyei önkormányzat, valamint a Pécsi Tudományegyetem fizeti. A kiírók szándékai szerint 2007 végére elkészülnek az engedélyes tervek, az uniós pályázatot 2008 elején nyújtják be. A kiviteli tervek pedig jövő év májusára készülnek el. Az építkezés 2008 nyarán kezdődhet. A programvezetői szeretnék, ha az impozáns épület jövő év végére már szerkezetkészen állna.